segítsen minden, mindent, amit fáj. Jövőt fényesen, jól tudod, régóta rájöttél. Boldog élet rád, csak barátok közt Azt mondd meg nekem, hogy most mit érzel. Most is szeretsz. Miért múlt volna el? Figyelj, ha az a helyzet, hogy most már tényleg emlékszem, hogy mit kell éreznem. Azt se tudod, hogy mit érzel irántam, akkor meg mit akarsz tőlem? Azt hiszed, hogy velem mindent megcsinálod? Hagyj engem békén! Kata! A számok túlzottan fel vannak tupírozva, a kiadások lehetnek sokkal kedvezőbbek. És nagyon komoly gondjaink vannak a cégvezetéssel kapcsolatban. Hát az előbb azt mondtad, hogy kecsegtet. Nekem nem érné meg, tehát nem adok bele pénzt. Nem áll össze a kép. Miért milyen képnek kéne összeállni? Nem akarok barátot szerezni. Mert nekem már van valaki, aki tetszik. Nekem te tetszel. Szeretlek.